Sziasztok! Sziasztok! Elérkezett az idő, hogy elkezdjük a középkori kastélyoknak a B modulsorát. Ugye az A modulsort azt befejeztük, a 4-es modul videóját azt itt fent valahol elérhetitek, hogyha oda kattintotok. És akkor jön a B modul, ami lehet, hogy kinézet szempontjából egy kicsit kevésbé lesz izgalmas, mint az A modul volt. Igen. Legalábbis aki ilyen hatalmas változatosságra, tereptárgyakra vágyik, ezt mindjárt elmondjuk, de mi attól függetlenül ugyanolyan izgatottan vártuk, és hát ennek is eljön az ideje, hogy elkezdjük építeni igazából a kastélyt közvetlenül körülvevő, valamint alatta lévő alaprendszert. Igen, a kastély alapját, illetve a körülötte lévő sziklákat, sziklás rész, és ez a kis folyó, stb. Tovább épül, és akkor így látunk valami izgalmasat, hogy merre halad, hogy fog. Igen, mert az eddig is tetszett nekünk nagyon, hogy a víz végig megy. 2 dobozt láttok előttem, ennek prózai oka van, ugyanis ennek a 2 doboznak az összelem száma egy minimálisan haladja meg az A4-es modulét, és akkor úgy döntöttük, hogy ezt a B1, B2-est ezt most egymás után összerakjuk, és akkor egyben mutatjuk meg, és ezt összepattintjuk. Fontos, ezt még itt az elején elmondanánk, hogy úgy döntöttünk Zsoltival, mivel most még nincs is konkrétan részben kialakítva az az asztal, amire majd szeretném az egészet pakolni, de már hamarosan elkészül, valamint videózás szempontjából ezen az asztalon már nem sokáig férünk, vagy már nagyon hátra kell vinni, hogy látszódjon. Ezért a B modult is úgy csináljuk, hogy szépen a 4-et egymás mellé majd, ahogy az A-val csináltuk, és hogyha az megvan, akkor fogjuk összecsúsztatni, passzintani az A modullal, és azt már remélhetőleg majd az asztalon, megfelelően megvilágítva, és akkor úgy ti is láthatjátok. De az A modul is mindig tök jól nézett ki, hogyha így egymás mellé kerültek a modulok, úgyhogy szerintem ez igen, a folytonosság, folyamatosság miatt nem lesz. Szerintem ez itt sem lesz probléma. És akkor lesz egy B1 modulunk, ezt ide rakom elé, így 1045 darab. Látjátok, hogy nagy része víz, másik része szikla, mert ez a kastély ez egy ilyen sziklás emelvényen alapul épült, tehát egy szikla rész veszi körbe, és van egy V2-es modul, ez 858 darab, ez igazából ennek a folytatása lényegében. Szintén nagy rész víz, kis susnyás. Az mindig kell. De már hiányozna, tehát hogyha nem lenne, tehát ezért be kell valljam, hogy az kell is, viszont nem a durva módon. Igen, most egy kicsit visszafogottabb is, talán egy picit változatosabb azzal, hogy egy ilyen nádasszerűt. Igen, az a nádas gyékényes felépítés, és elfújva egy gumikacsa, igen. Mert ott azért kell lennie. Ezt a nádas megoldást egyébként már láttam másnál is, és nekem egy problémám van vele, hogy a minifigura olyan kicsi mellette, hogy ilyen nádasba én még nem jártam. Ez ilyen óriás verzió. Igen. Úgyhogy valószínűleg sok kék tájt kell pakolgatni, az tuti, valamint ugye építgetni, és mivel moduláris szerkezetű az egész, gondolatom szerint azért vannak ezek a stados egypöttyös elemek, mert hogy arra lehet majd rápattintani valamit, ami rájön. Le lehet emelni a felső részét, vagy hogyha esetleg szintén leszedni valakinek, akinek megvan szállítás valahol szétek vagyunk szedni, igen. Ha egyszer megőrülök és úgy döntök, hogy van a kiállításra fölviszem. Arra lennék kíváncsi, hogy itt ezeken az üres részeken, itt talán jobban látni az üres részeket, hogy az hasznosítva lesz-e, tehát egy kialakul-e esetleg valami katakomba-szerű, vagy ilyesmi, vagy az egyszerűen vagy az csak lehet, hogy csak azért üres, hogy ne legyen telepakolva, és akkor a többi meg megtartja igazából. Igen. Úgyhogy a dobozt azt most nem bontjuk ki külön, mert az A modulnál lényegében láttátok, van benne egy nagy zacsi, kis zacsikkal, meg egy QR kódos papír, de tehát azban már külön nem megyünk bele, mert már azért több ilyen videó felkerül. Továbbra sincs a dobozra ráírva, hogy kitől. Hát valószínűleg ezek már előre le vannak adott példányszámba gyártva. És ebben biztos vagyok, hogy ez ráadásul a régi mok. Olyan szempontból, hogy viszonylag az első közt volt. De lehet, hogy az újabbaknál már. Lehet, hogy ott már rá van írva. Azt nézem, közben keresem, hogy a hátulján esetleg később rá lett, de nincs. Úgyhogy megépítjük B1-et, V2-t, és hát nem jövünk külön-külön, mert ennek úgy van értelme, hogyha akkor már egymás mellett mutatjuk be mindkettőt. Pont azért, mert hogy ez annyi fajta különleges tereptárgyat azért nem tartalmaz, és mindjárt jövünk akkor a 2 modulnak a bemutatójával. B1, B2-es modul kész. Azt már láthatjátok így első ránézésre, hogy
azért nem ezek lesznek a legizgalmasabb modulok, hogyha a rákerülő tereptárgyakat vesszük, valamint ha az építést vesszük. Igen, az építés is nagyon sok esetben monotonná válik. Lényegében majdnem tök ugyanazok a mechanikák fognak végig mindkettőn, tehát majdnem mennyi? 200-230 darab, azt hiszem vízelem. 260, nem 261 volt? 230 meg 130, 210 meg 130, mindegy. Tehát lényeges, majdnem 350 darab van a kettőn. Meg ugye a rengeteg szürke elem, ami felépíti a sziklarészt, ami egyébként jól néz ki. Igen, nagyon jól néz ki. Az más tészta, hogy az útmutatóban ez az építés folyamat, ez rendkívül meg van nehezítve szerintem. Szerintem az eddigi egyik leggázosabb. Igen. Egyetlen egy jogból, mivel nagyon sok elemet használ persze vele egy adott lépéshez, ezért mindig szinte ugyanabból a szögből van mutatva. Igen. És oké, hogy abból a szögből 10 elemet el tudunk jól helyezni, de van azon az oldalon még 4 elem, ami viszont így mögé kerül, elbújik oda, és azt van, hogy ki kell sakkoznod. Főleg mondjuk ezeknél a pici szlópos elemeknél sokszor nem is látszik, hogy hova van betéve. Ez az egyik probléma. A másik probléma a stúdiónak a programjából fakad. Amikor egy elemet rá kell rakni egy adott helyre, akkor az körbe tudja rajzolni. És amikor így egymás mellé egy húzamba több elemet rakunk, azoknak a körvonala egybeér. Így nem látod külön-külön az elemeket, hogy melyiket hova rakod, csak azt látod, hogy van egy nagy katyvasz, és akkor oda valahogy bele kell rakni. Igen. És pont nekünk ennél az elemnél volt az, hogy egyszerűen az útmutató, hogy tennél a résznél, az útmutató nagyon nem volt, hát hogy is mondjam, napra kész, vagy nem volt a segítségünkre. Nem úgy nézett volt ki, a segítségünkre abban, mert az útmutatón is máshogy nézett ki, és nálunk is máshogy nézett ki, aztán ahogy haladtunk előre, úgy kiderült, hogy teljesen rossz helyen van az a szikladarab, úgyhogy én ezt nem preferálom ennyire, hogy egy lépésben ilyen sok mindent csináljunk. Én megértem, hogy ugyanazt a mechanikát rakod, tehát hogy rakosgatod ezeket a magasított, meg középszintű szlópokat, de itt azért bőven kellett volna így mozgatni össze-vissza a modellt, hogy mindent jól lássunk. Tehát én értem, hogy mondjuk van 20 elemünk, amit egy lépésbe fel kell rakni, abból 10 jól látszik, de a másik 10 az úgy van takarva, és pont itt ezen a részen, nem fogod látszódni, de pont ezen a részen volt egy olyan, hogy ide be kellett rakni egy nagy slope-ot. Na most az útmutatóban volt egy ilyen körvonal ugye az egész szlópra, de az már egy meglévő eleme takarta azt a körvonalat. Igen. Így az alján volt egy ilyen érdekes forma, ami hát akár szlóp is lehetne, egy különálló szlóp, egy ilyen 1x2-es, de nem az volt, hanem annak a nagynak volt az a rajza. És baromi zavaró volt, hogy nem láttad, mert nem volt elforgatva az egész, hogy most akkor ott mit akar? Ez ott egy plusz elem, vagy csak azt az egy elemnek a rajzolata van körbe, tehát azért itt több ponton is kényelmetlen volt. Igen, tehát ezeket a sziklákat így, tehát hogy ennyit egy lépésbe az úgy nagyon-nagyon-nagyon nem kényelmes. Nagyon-nagyon nem kényelmes. Konkrétan volt olyan oldal az útmutatóban, ahol annyi elem volt felsorolva a tetején, hogy mi van abban a lépésben, hogy már ilyen miniatűrben mutatta az elemeket. A teljes lapot letakarta abban a sávban. Igen. Tehát nem néztem, tehát nem látom Percevalnak a legújabb útmutatóit, én azért sejtem, hogy ez már ma valószínűleg nem így van, vagyis hát gondolom. Már hogy beszéltük, hogy ő is fejlődik, úgyhogy lehet a legújabb hatalmas mokjánál, ugye azóta megint van egy ilyen kastélyos tájos, hogy én kíváncsi lennék, hogy szívesen megnézem az útmutatóját. Csak azért, igen, akár az útmutatónak egy részét. Tehát persze tehát ha lehet egy ilyen kérésünk, csak nekem Instán vagy stb., hogyha abból az útmutatóból csak egyetlen egy szekciót át tudsz küldeni, hogy esetleg legyen már kis összehasonlítási alapunk, azt megköszönném. Természetesen megígérjük, hogy mi ezt nem adjuk tovább, nem publikáljuk, stb. De kíváncsiak lennénk arra, hogy kicsit összevetés terén, hogy már most így az évek során az útmutató is hova fejlődik. Ez volt az első olyan útmutató, amivel találkoztunk a modulok
kapcsán, ahol volt egy elemlista a végén. Ez egy teljesen új dolog. Tényleg volt elemlista, tény, hogy az is egy oldalra rengetegbe zsúfolva, de egyébként az sokszor hasznos lehet éppen, hogyha az ember keresgél. Úgyhogy volt elemlista is. Én mindig szoktam rakni az instrukcióm végére egy ilyen elemlistát. Ez abból a szempontból is jobb, hogyha ugye kinyomtatod csak azt a részt, akkor is rendeled az elemeket valahonnan, akkor ugye tudod ellenőrizni papíron, hogy megvan-e vagy nincs. Tehát ez önmagában egy nagyon jó dolog. Az megint más tészta, hogy most egy ilyen modulnak 2 lapra sűríteni az elemlistáját, az... És hogy az A1-től B1-ig nem volt, és akkor a B2-n egyszer csak megjelent, tehát hogy lehet, hogy ezután majd lesz. A sziklafal részünket azért körbeveszi egy kis susnyás, ugye, amit mondtuk, amit várunk, de éppen nem zavaró módon, tehát nem kell, nincs túlzásban, 1-2 gumikacsával, ezt csak így nevezem, ez gumikacsa. Nyilván az kell, tehát És van ez a nádnak mondjuk mindig, és nekem is nádként áll rá a szám egyébként, de ugye a nád az, amelyiknek ilyen szálas a teteje, ez a gyékény nevezetű. Csak ezt az ember erre ránéz, és valami, ez a bugás tetejű, ez a nád. Tehát ez a gyékényes rész is, és megint az, hogy ezt, mint hogy egy külön kis szabmodellként építenénk, tehát mi először külön beleszúrogattunk mindent, és utána pattintottuk fel a tartó részeket a partra, mert egyébként úgy kell, hogy először felpattintod, és utána szurkálsz, de arra már ugye rájöttünk a modulok most megint az útmutató ugye azzal van, hogy az alapot rakja le, és akkor utólag kellene belerakosgatni, de itt látjuk, hogy itt azért van egy ilyen kis rés a növény meg a vízfelület között, és hogyha oda megpróbálsz valamit benyomni, akkor azért ott hajlik az elem rendesen. Tehát ez a Legónál is így van, ez nem ennek a gyártónak a hibája, hanem egész egyszerűen ezt így ebben a formában nem lehet összerakni, ezért mi az alapot ide kiraktuk az asztalra, és abba szurkáltunk bele, sokkal egyszerűbb, sokkal könnyebb, és a végén a végterméket teljesen rárakni az egész. Csipesszel. Mert utána már ugye nem nagyon lehet hozzáférni a sok beleszúrt dologból, de arra jó a csipesz, hogy éppen így rányomogass. És az nagyon fontos, hogy a végpontokra ne szúrjunk bele semmit, azt utólag kell beleszúrni, mert akkor nem tudod felpattintani a szkádra. Úgyhogy van épp elég növénykénk, jól néz ki ez a partrész, jól néz ki a sziklafal, van egy ilyen bokros elem a tetején. Nekem az külön tetszik, hogy itt még van olyan, hogy egy szlóp alatt van még egy kis levélke, ami kilóg. A víz az ismét erősen jelezve van a mélysége a víznek, tehát megint egész sokszínű kéket kellett alápakolni. Az eddig is nagyon tetszett nekünk. Hát az tipikusan az igen, nagyon jó megoldás, ami eddig is volt. Majd szépen összefekszik a másik moduljaival. Ezen az oldalon van csak az a díszítősor, ezen az oldalon ugye egyáltalán nem, mert ez már minden oldalról körül lesz véve, és azért megmutatjuk a másik oldalát is, ezt még így most kényelmesen meg tudjuk fordítani. A másik oldal az még egyhangú. Igen. Ebbe tartó struktúrákat láthattok lényegében, mert véleményünk szerint ugye erre jön majd rá a H-modulnak a részei, ami már a tetejére jön, ugye egyre fognak rápattani, ugye láttok itt olyan elemeket, ami majd szépen tartja, és ezek is egyébként így eltolva vannak lépcsőzetesen, tehát valószínűleg majd az alja se sík lesz annak, amit rápattintunk, hanem így szépen ide belepasszol, az még azért egy izgalmas rész lesz az építés tekintetében. Remélem, hogy nem az alappal kell kezdenünk, vagy nem úgy, hogy szintezett alappal, és akkor az így billegni fog az asztalon. De nem is tudom, mert én azt se jó megoldásnak gondolnám, hogy egyben megépíted és utána helyezd rá. Mert mondjuk van egy ekkora tornyod, most csak mondtam valamit. Szerintem azzal nem lesz gond, mert én ahogy ránéztem a képre, én nem látok azokon olyan kiálló dolgokat, mint például a Pantazinak a lehet, hogy így rá tudod rakni, tehát, hogyha nem csüngenek rajta ezek a nagyon egypöttyön vagy esztáron fogott dolgok, akkor nem pereket le. Lehet, hogy nem pereg le. Csak hogy lehet, hogy akkor nehezebb rátalálni. Vagy egy kicsit úgy. Meglátjuk. Ez majd kiderül, hogyha odaérünk. Úgyhogy ez igazából ennyi. Szürke elemekből van a tartószerkezet beleépítve, és akkor közte meg az üreges részek. Úgyhogy ez a rész ennyi, meg ez a két modul ez ennyi, és egyébként valószínűleg ennek a folytatása is hasonló lesz. Ugye ebből is látszik, igen. Hogy ez ugyanez a partrész fog majd így tovább menni. Viszont ugye már azt megnéztük, vagyis azt tudjuk, meg már említettük is korábbi videóban, hogy még ennek a modulnak a végén lesz egy szarvasmarhánk, tehát ott még elvileg van egy ilyen földterületes rész, igen. Hogy majd kicsit el fog ütni. Ami valahogy kapcsolódik az A4-es modulhoz. Igen. Úgyhogy... Mert ha minden igaz, ez a víz is úgy fog jönni, hogy azt hiszem körbeveszi még ott is. Igen, mert itt is, mert még itt is látszik, igen. Hogy még itt is elmegy halványan. Úgyhogy ezeknél a részeknél már eléggé hasznos, hogy van egy piros, meg egy
zöld színű, kis egyszer egyes elemünk, ami ugye mutatja mindig az orientációt, hogy melyiknek melyik oldalra kell nézni, tehát mindegyiken ott van a piros-zöld. Igen, ez egy nagyon jó, pozitív dolog az útmutatóban, ha már nem forog az útmutató, vagy csak nagyon ritkán. De ugye azt látjuk. De azt legalább látni. Én megmondom őszintén, hogy nekem ma kellene ezeket útmutató szinten elkészíteni. Én biztos, hogy sokkal kevesebb elemet raknék egy lépésbe. És egyébként ebben az útmutatóban is volt, nem tudom melyik modulnál, de talán mind a kettőnél. Volt. Hogy voltak olyan lépések, ahol 3-4 elemet kellett rakni, vagy még kevesebbet. És ezt nagyon random váltogatta és nem volt benne semmi koherens egész, hogy miért. Igen. Tehát ott, ahol lehetett volna pakolni többet, mert mondjuk ezt a részt pakoltuk a tetejét, ami magasan van a többi fölött, tehát egyértelműen látszik, hogy mit hova raksz, nem kell forgatni a modellt. Oda csak ilyen 1-2-ket raktunk lépésenként. Ide meg ahol a susnyása, ide meg rögtön a 30-at. Igen. Érezzük a törődést. Ebben nem volt koherens, ahogy te is mondod. Úgyhogy ez a rengeteg elem, ez sokszor már inkább csak zavaróbb, igen. Meg amiatt, hogy nincs közte forgatás. Igen. Tehát ezt tudnám, ennek a két modulnak, nem is pontos a modulnak, mert nem a modul hibája. Igen. Itt csak és kizárólag az útmutatóról van szó, tehát itt ezt tudnám legzavaróbb résznek felhozni ebből a két modulból. Igen. Szikla, rengeteg szürke, közé, így, úgy áll rá, hát az, hogy rengeteg szürke, az most én azt el tudom engedni, mert hát nyilván láttuk a képet, tehát tudjuk, persze, hogy itt ez lesz. Nem is az, csak hogy a rengeteg szürke miatt egybeolvad. Tehát, hogyha nincs forgatva se, és rá kell helyezned 20 szürkét egy lépés alatt, az úgy már zavaró. Igen, ebből a szempontból volt jó megoldás. Azt hiszem, a Mold King-től szerezted nekem a tankot. Nem, az a Kuanguan volt. Vagy igen. Az ő megoldásuk, ahol minden egyes lépés úgy volt megcsinálva, hogy leszürkült a teljes addig összerakott rész, és csak azok voltak élesen azzal a színnel, amit éppen rakni kell, amelyiket építened kellett. Ez egy zseniálisan jó megoldás. Mondjuk szerintem a stúdió ilyet nem tud. Tehát gondolom, hogy ez egy ekkora léptékű moknál azért igen nagyon nagy plusz munka lenne. Igen. De viszont sokat tud segíteni egy ilyen esetben. Igen. Úgyhogy ennyi ez a két modul. Magával a modulokkal, amit képviselni akar, meg hát ez a rész jön az alaprészbe, az teljesen hozza, az rendben van. Úgyhogy arra meg kíváncsi leszek, hogy tényleg hogy fekszik rá a felső rész, hogy ugye itt vannak azért nagyobb lyukak, ahova be lehet nyúlni, tehát valószínűleg azért nem fog bebukni, meg azért stabilan rá fog szépen erre. Hát én úgy gondolom, hogy itt azért kellően ki van. Igen, tehát azért körbe. Hogy végül is az a lényeg, hogy körbe megfogja. Az, hogy középen nincs semmi. Hát meg ki tudja, mi lesz a folytatása. Igen. Lehet, hogy erre majd így jön rá. Igen, lehet, hogy ez egyébként több modulba. hogy az már, ugye ami rájön H-modul, az nem konkrétan ezekre fekszik rá, hanem ez nem már össze-vissza van elszórva felette. Hiszen akkor már a teljes alap készen van. Igen, úgyhogy ennyi. Elvileg tudomásom szerint már úton van a B3, B4, úgyhogy még szerintem megpróbálunk összehozni augusztusban majd egy időpontot mindenképpen. Ha más nem szeptember, mert az a kettőt azt szerintem külön kell majd szednünk, amiatt, hogy a vége az már nagy elemszámú. Igen. Na mindegy, azt majd meglátjuk, hogyha megérkezik, de azért halad ez szépen. Ezt a kettőt ezt most így azért együtt meg tudtuk építeni, meg szerintem ez így jobb. Meg jobban is mutat ez a kettő így egymás mellett, mint hogyha csak egy ilyen partos rész lenne. Van még valami esetleg, amit... Most nem gondolkozom, hogy mi az, amit el lehetne mondani esetleg róla, de... Nem tudunk többet, mert nincs annyi tereptár, nincs annyi élet rajta. De... Talán annyi, hogy majd ahogy haladunk beljebb a vár közepébe, ott azért lesznek még szürkébb dolgok is, ugye. Ott valószínűleg lesz olyan rész, ahol már part sincs, csak konkrétan ilyen szürkét építesz, tehát arról még kevesebbet lehet majd beszélni. Igen. De hogyha jól tudom, az alapban vannak építve olyan dolgok már majd, hogy kínzókamra, kincstár, éléstár, raktár, tehát hogy lesznek olyan részek azért, ami fel lesz dobva, mert azért, hogy a következő, most csak a hasamra ütök 15 modulból, 13 úgy néznek ki, hogy csak szürkéket pakolsz egymásra, az azért már egy idő után egy picit monoton lenne, meg videófelvétel szempontjából se egy olyan kedvező dolog. Igen. De majd ez is kiderül. Úgyhogy ennyi volt már ez a bemutató. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, írjátok már meg kommentben a véleményeteket, meglátásaitokat, iratkozzatok fel, videó leírásában ott vannak a közösségi elérhetőségeink, készlethez linkek, Let's Do It Yourselfhez linkek, ugye ők a legnagyobb támogatóink ebben a projektben. Úgyhogy meg lájkot is dobhattok a videóra, azért az sose árt. Azt a dislike-ot, azt ne lássátok meg, hogy ott van a like mellett, azt el kell kerülni. Szóval ennyi volt mára.
Köszönjük, hogy velünk tartottatok, és hamarosan érkezik a következő bemutató a csatornára. További szép napot nektek! Sziasztok! Sziasztok!